Fürdesz a kukaccal és a pillangóval, vagy méhecskével, vagy miért? Finom ez a vizecske. A haját vizez benne, hogy megfázzon a feje. Így. Ezt meg is lehet jobban is mosni a homlokát, mert ott az olajos neki. Igen. Finom ez a vizecske. Ide tesszük neki. Igen. Finom ez a vizecske nagyon. Mit teszünk ide neki? Hasikájára oda tesszük neki. Ez dokumentál. Izó. Ez izós gyerek. Igen. Pici nyakicáját is meg kell neki. Most. Lábat is mostunk. Hát kell, muszáj. Egy ilyen meleg nap után szokniba egésznek.